Üdv mindenkinek a Magbar Akadémián! Szara vagyok, én pedig Leoni. Ma megmutatjuk nektek, hogyan lehet egy mosdó csaptelepét kicserélni. Az Obinál három különböző rögzítési típussal találkozhattok. Rögzítőlemezzel, hollandianyával és egyszerűen felülről történő rögzítéssel. Mindig zárjátok el a vizet munka előtt, nehogy kárt okozzatok. Először készítsetek elő minden szükséges eszközt és szerszámot, és már kezdhetitek is a munkát. Akkor lássuk először a csaptelep rögzítőlemezzel való szerelését. Először szereljétek fel a flexibilis csatlakozó tömlőket. A szerelvény aljára. Ügyeljetek a színekre. Kék és piros, hideg és meleg víz. Először a kéket kössétek be a hideg oldalt. Majd a pirosat. Itt elég, ha kézzel jól rászorítjátok, vagyis itt nincs szükség további szerszámra. Minden esetre ügyeljetek rá, hogy a tömítőgyűrű kellően szoros legyen. Most húzzuk át a csatlakozó tömlőket itt, a lyukon. Leoni, megfognád nekem? Majd következik a tömítőgyűrű, a rögzítőlemez, és természetesen az anya. Először húzzátok át a tömítőgyűrűt mindkét tömlőn és a csavarmeneten részen, majd helyezzétek fel a rögzítőlemezt a megfelelő helyre, az anya segítségével. Először húzzátok meg a csavart szabad kézzel. Ide adnád kérlek a csőkulcsot? Köszi! A végső megszorításhoz pedig használjátok a csőkulcsot. Itt is először meghúzhatjátok szabad kézzel, majd az utolsó fordulatoknál használjatok csavarhúzót. Ez így jó lesz. Kész is van. Mielőtt folytatnánk a következő szerelvény felszerelésével, először megmutatom, hogyan tudjátok leszerelni a csaptelepet. Ehhez ismét szükségetek lesz a csőkulcsra. És így egyszerűen lecsavarozhatjátok. Folytassuk hát, ezúttal hollandi anyával rögzítjük a szerelvényt. Nagy előnye, hogy ehhez semmilyen más szerszámra nem lesz szükségetek. Itt is vezessétek át a tömlőket a lyukon. Először tegyétek fel a tömítőgyűrűt, aztán az alátétet. Szépen áthúzzuk a tömlőkön, és végül egyszerűen csavarjátok rá szorosan a nagy hollandi anyát. A felülről való egyszerű szerelés két fő előnye, hogy egyrészt egyedül is el tudjátok végezni, másrészt nem kell alulról semmit megszorítani. Ebben a folyamatban először vegyétek fel a rögzítő elemet, majd helyezzétek be a szerelvényt felülről, miközben ügyeltek arra, hogy a szorító pofák továbbra is befelé álljanak. Ha ezután az imbuszkulcsot hátul és elől behelyezitek, a szorító pofák forgásirányban elforognak és rögzítik a szerelvényt a kerámia alatt. Az ilyen szerelvény azonban nem minden mosdóhoz alkalmas, mivel bizonyos anyagvastagságot igényel. Ha kétségeitek vannak, kérdezzetek rá az Obi áruházban. Helyezzük hát be a rögzítő elemet. Ügyeljetek rá, hogy a hernyócsavar mélyedése pontosan a megfelelő helyen legyen. Majd fogjátok az imbuszkulcsot. Helyezzétek be, hátul, és húzzátok meg a hátsó szorítópofát. Majd elől is, és ezzel a lépéssel a rögzítő elem beszerelésre került. Ezután fogjátok a két csatlakozó tömlőt, alulról vezessétek át, szépen egymás után, és csavarjátok rá a szerelvényre. Itt is ügyeljetek a hideg és meleg vízre. És be is állíthatjátok a helyére.
Végül pedig húzzátok meg a csavart az imbusz kulccsal. Ez volt tehát a három szerelési mód. Ha más projektjeinket is szívesen megnéznétek, iratkozzatok fel csatornánkra, és ne feledjétek! Ötlettől a megoldásig az Obival!